Sziasztok! Gondoltam, hozok már egy videót is nektek. Elég kellemes idő van, bár nem süt a nap, de nincsen hideg, nem fúj a szél, úgyhogy kijöttem elkezdeni levágni a díszüveket. Itt már láthatjátok, hogy szépen levágtam és összeaprítottam, illetve hát a középső ágyásban volt egy hatalmas terület, amit majd itt most rendbe is kell raknom, mert az egyik fűfajta, amit odaültettem, az iszonyatosan elkezdett terjedni, úgyhogy ezt jól körbe fogom most ásni, és hátul van egy olyan rész, ahol viszont szeretném, hogy ott jól beterítse ez a fű, hogy elnyomjon minden mást a kerítés mellett, úgyhogy ezt majd oda hát fogom ültetni, és hát 5 darabokat át fog belőle ültetni. Úgyhogy ugye nálunk nagyon enyhe volt ideig a tél, egyszer volt még a legelején a télnek egy hidegebb hét, egy fagyosabb hét, azóta nagyon kellemes idő volt. Most volt ugye az első havunk, amit láthatatok a képeken, de hát egy nap alatt el is olvadt teljesen. Itt általában nem is nagyon szokott megmaradni, és hát vannak dolgok, amik már eléggé kibújtak, meg már virágoznak ilyenkor, pedig még nem annyira kéne nekik, de például nálam már nyílik a cserépben a krokkusz. Majd csináltam fotót is róla, már ott is az egy bimbót, meg ahogy elől láthattátok az előkertben fotóztam tüdőfüvet, meg mindenfélét, ami már virágzik, az egyik jászmínfajta is már hozott virágot. A szomszédnál már a bőrlevél is nyílik, úgyhogy ott elől neki olyan védettebb, naposabb helyen van, nálam szerintem még nem virágzik, de majd meg is nézzük most, hogy nálam hogy áll. Ugye már a kamélia is már nagyon színesedik nálam. Itt is már láttam fotókat, aki kirakta, hogy már virágzik is itt Angliában bizonyos helyeken. Hát nálam még csak bimbó van, de én nem bánom, sőt minél később nyíljon, mert nem szeretném, hogy elvigye a tavaszi fagy. Itt megmutatom, hogy ez a piros törzsű maple észer, ez mennyire gyönyörű lett tavaly, hogy megnőtt, és most milyen szép már a piros törzsével, ágaival, nagyon-nagyon szépen díszít, úgyhogy kíváncsiak, hogy idén mennyit fog itt nőni. Remélem, hogy szépen ide az árnyékos kertrész fölé fog emelkedni hamarosan. Ugye itt észerek vannak, meg ilyen félárnyék tűrők, és majd alakul. Itt is most már elkezdtem visszavágni, a hortenziákat még nem vágom vissza, mert az úgy még nagyon korai, bár nálam már nagyon sok hajt, egészen leveles formában, de én áprilisig, amíg az utolsó fagy el nem megy, illetve inkább május elejéig fönn szoktam hagyni, és aztán óvatosan megmetszem, hogy ezek kerti hortenziák, tehát ezeknek csak a virágját kell fölülről eltávolítani. Tehát tollas gyöngyvessző is már nagyon kihajtott nálam, ahogy láthatjátok. És tehát hortenziákhoz még egyáltalán nem nyúlok, se a bugáshoz, semmelyikhez. Itt már a verbénát visszavágtam, ugye nálam azért aránylag zöld marad, de visszábbnyestem a csúnyább részeket, meg az évelőket itt visszanyírtam. Már még nem teljesen, van, amit még nem nyírtam vissza teljesen, de már haladok vele, mert hát ha egyszerre kell majd mindent csinálni, akkor az túl sok, úgyhogy most így apránként. Így kellemes is, mert jól esik egy kis mozgás, végre kiszabadulni, a kertbe lenni, nézni, hogy mi hogy növöget. Itt már bújnak a fehér zsandárk krokkuszaim, ami csodásan beszokta itt fehér szőnyekként teríteni ezt a részt. Visszább kellett vágnom a pampafűből is. Egy kicsit bemegyek erre a részre, és akkor erről az oldalra mutatom. Mert bár még sok virág tartja magát, most azért nem annyira szép, bár sok virág még tartja magát, de ugye a hó az itt letörte, már egy nagy részét kivágtam, majd mindjárt azt is összeaprítom. Nálam itt már a tulipánok a ládában nagyon-nagyon bújnak itt végig, ahogy láthatjátok, már eléggé kinőttek.
ugye amit mutattam már, hogy a hellebóruszok gyönyörűen virágoznak, ezt is most egy kicsit a hó az meggyötörte, de majd szépen visszaállnak. Úgyhogy így apránként dolgozgatok. Kíváncsi leszek az idei szezonra. Most még egyelőre nem terveztem semmit, mert közben a karrieremben történik most egy kis változás, úgyhogy most egy kicsit arra koncentrálok. Részben közel lesz a kerthez is, úgyhogy majd, hogyha odaértem és aktuális, akkor majd beszámolok róla. Addig titok fog jövezni. És ezzel most el vagyok foglalva egy kicsit, de azért igyekszem a kertre is odafigyelni. És már majd oda hátsó rész, majd mindjárt mutatom, azt is már így szeretném elkezdeni tervezni. Itt még az arundódonaxok már vissza vannak vágva, de most még jobban visszavágom őket, meg a Miscanthus gigantus, amit sokan kérdeztetek, ez a hatalmas fű, ezt is majd most teljesen visszavágom. És hát ez a hátsó rész az, ami idén remélhetőleg sorra kerül. Ennek a rendezése, ugye már gyönyörű fehér törzsű nyírfákat ültettem oda, ott van már alatta fehér virágú szellőrózsa, őszi szellőrózsa. Ugye itt már elkezdtem az évelőket beültetni, de ezt teljesen át fogom alakítani, mert csak rengeteg növényem volt, és már muszáj volt kiültetni a cserepekből, hogy ne menjen tönkre, és ahogy értem, ültettem. Úgyhogy ezek itt össze-vissza vannak, de majd most remélhetőleg majd át tudom mozgatni, és akkor a végleges helyükre fog kerülni minden. Onnan már a magyarót most megint erősen visszavágtam, teljesen szinte tövig, úgyhogy idén ilyen közepes magasságúra, jövőre megint nagyobb lesz, és akkor megint visszavágom. Úgyhogy az ott most egy luk, de ott majd virágok lesznek, úgyhogy nem így fog kinézni. Na, úgyhogy nem is tartalak föl titeket tovább, mert nem nagyon tudok mást mutogatni, bár biztos vannak apróságok, amik most végig tudnék menni, de szeretnék haladni egy picit a visszametszéssel, és akkor majd a kész, és majd, hogyha lesz valami érdekes, akkor újra fogok jelentkezni. Bármilyen kérdésetek van továbbra, és akkor nyugodtan kommentben írjátok meg, és szívesen válaszolok. Szép hétvégét nektek, sziasztok!